Szevasztok srácok, Kentucky vagyok, mivel a héten most már a felső szinten fogunk kezdeni Hellfire Citadelben, ezért előre megcsináltam nektek Shadowlord Iskar bemutatóját. Ő az Adventure Guide szerinti 7. boss Hellfire Citadelben, a terme megtalálható rögtön a felső szintre vezető teleportunk mellett a térképen balra. A boss előtti trash balról jobbra 3 csoportban azok az addok, amelyek erősebb változatával később a fight során is találkozni fogunk. Ez az eddigi legösszetettebb és leghosszabb összecsapás ebben a raidben, több fázisú, bonyolult boss fight, elég sok add mechanizmussal. Az ajánlott összeállítás erre a fightra a következő. A 2 tank és a grouponként körülbelül egy healer mellett érdemes jóval több melee DPS-t vinni, mint rangedet, mivel ott sokkal könnyebb kezelni a boss képességeinek a többségét. Érdemes megjegyezni, hogy a healereknek itt mindenképpen range-et kell állni a bizonyos skillek miatt, különben elwipe-oltathatják az egész raidet, hogyha melee-be pakolják le ezeket a skilleket. Továbbá a fighthoz szinte elengedhetetlen az Iskar Assist nevű addon, ami segít a harc legnehezebb részében, amikor is dobálni kell egymás között az Eye of the Anzut. Iskart ott tankoljuk, ahol áll előttünk, a melee és a ranged is vele szemben áll, és majd az addokat is oda kell húzni, ahol a boss-t tankoljuk. Iskar előtt található az Eye of the Anzu nevű kis aranyló szem, amit a fight legelején rögtön fel kell venni, és mindenképpen egy játékosan végig ott kell lennie, különben masszív raid sebzést szenved el mindenki, ami pár másodperc alatt elwipe-olja a raidet. Ez ugye akkor következik be, hogyha senkinek a kezében nincs ez az Eye of the Anzu, vagyis ez a szem. Viszont amíg ez rajtad van, folyamatosan sebződsz, cserébe Iskar skilljei ellen felhasználható ez a kis szemecske többféle módon, és gyakorlatilag ez ennek a fightnak a lényege, hogy ezt hogyan használjuk fel. A harc során 2 fázis fog ismétlődni, az egyikben a boss ellen küzdünk, majd a másikban felszáll a levegőbe, és addók jönnek ellenünk. Ezek a fázisok a boss életereje százaléka alapján fognak váltakozni, ezért minden egyes addos fázist végig kell csinálni a fight során, nem tudjuk kihagyni egyiket sem. Először nézzük át azt a fázist, amikor a boss a földön van, és különböző képességeit használja ellenünk. Ebben a fázisban a tankon van a szem, mivel őt a legkönnyebb kihílelni ebből a kis dotból, amit a szem okoz. Időközönként megjelenik egy lézer, ami zöldözet hagy maga után, és elindul egy bizonyos irányba. Majd pár másodperccel ezután elkezd követni egy random kitargetelt ranged játékost vagy healert. Ezt általában a platform jobb oldala felé kell kite-olni, és egy idő után megszűnik a lézer, és akkor vissza lehet menni a raidbe. A másik skillje, amit használ ebben a fázisban, az a felcsakram. Ez egy kis pengés korong, amit a boss eldob, előre feljelöl egy ranged, egy melee és egy tank karaktert, majd rádobja először a rangedre, ahonnan tovább pattanik a melee-re, majd a tankra, és végül vissza a bossra. Amíg a csakram repül, mindenkit sebez, aki az útjában van. Amikor ezt kijelöl, balra fele kell kifutni vele a raidből, és az Iskar Assist addon többek között ezt is mutatja, hogy hogy fog repülni a csakram. Ezért senki se álljon az útjába, a melee is inkább álljon úgy, hogy a bossztól kicsit jobbra pozícionál, hogy kifele, mikor repül a csakram, illetve visszafele, mikor a bosshoz visszarepül, akkor ne sebezze őket. Ezen felül 2 debuffot fog pakolni az összes játékosra, tehát ez bárkire teheti, legyen az tank, healer vagy DPS. Ezeket a debuffokat a szemmel le lehet szedni, hogyha rádobjátok arra, akire rátette a debuffot a boss. A 2 közül az egyik, ez egy Phantasmal Wounds nevű dot. Ez egyébként akkor is lejön a célpontról, hogyha 90% HP fölé van healelve, tehát ez simán így is lehet, nem muszáj emiatt körbedobálni a szemet, elég, hogyha felhealelitek hamar. A másik debuff Phantasmal Winds, ez viszont csak a szemmel lehet leszedni. Ez azt csinálja, hogy mikor kasztolja rád a boss, egy szél elkezd lesodorni a platformról, egészen addig, amíg le nem esel. Ilyenkor nagyon gyorsan körbe kell dobálni az összes emberre a szemet, akin rajta van. Az összes movement speed növelő személyes cooldownt is el kell nyomni, és ellenfutni a szélnek mindaddig, amíg meg nem kapod a szemet. Meg kell jegyeznünk, hogy aki leesik, azt ezután nem lehet combat rezzelni, tehát ezt mindenképpen el kell kerülni. És amint körbeért a szem, mindenkin volt, akin volt cél, vissza kell dobni a tankra, mert jönnek az addok, amint a boss bizonyos HP százalékra leér. Ez alatt az addos fázis alatt a boss csak egy képességet fog használni, ez a Focused Blast, amire egy vonalba össze kell stackelni a boss előtt minél több embernek, így ezt a nagy sebzést, amit ez a skill okozna, ezt eloszlatjátok, ahányan benne álltok annyi felé. Ez körülbelül azt jelenti, hogy 10 embernél fejenként jó 100 000-es sebzésre lehet majd számítani. 3 különféle addos fázis van, az első addos fázishoz képest a második és a harmadik annyiban különbözik, hogy egy-egy addal kiegészül az egész.
Tehát az első fázisban lesznek Illusionary Outcastek, ezek kicsi addok, melee sebeznek, ezeket gyakorlatilag majd a cleave sebzések elviszik szépen, valamint jön az első fázisban egy Corrupted Shadow Priest of Terok nevű add. Ez bombákat dobál szét különböző random emberekre, ilyenkor át kell dobni a healerre a szemet, mivel csak az látja a különbséget a bombák között, akin rajta van a szem. Egyet kivéve az összes bomba piros, viszont van egy zöld bomba, amit hogyha a healer dispelez, akkor leszedi az összes bombát a játékosokról. Ha a healer nem tud dispelezni, akkor a bombás játékosoknak ki kell futni a raidből, mert ezek a bombák területben sebeznek, akin felrobbannak. Tehát, hogyha a melee-ben van 2-3 bomba, az elég könnyen meg tudja ölni az egész melee csapatot a tankkal és mindenkivel együtt, aki ott van. A második addos fázisban jönnek ugyanezek az addok, valamint jön ehhez egy Shadowfell Warden nevű robot add is. Ez időnként elkezd channelingelni egy Fel Conduit nevű spellt, amivel láncvillámokat idéz nagyon durva sebzéssel folyamatosan. Ezt csak azt tudja megszakítani, akin rajta van a szám. Ez gyakorlatilag kétféleképpen lehet megoldani. Az egyik az, hogy ebben a fázisban végig a healeren van a szám, és dispelezi a bombákat és szakítja a wardent. A másik, hogy a tankon van a szám, ő megszakítja a wardent, és átdobja a healerre, amikor dispelezni kell. A healer dispelezik és gyorsan visszadobja a tankra. Ez volt gyakorlatilag a második fázis. A harmadik adós fázis alatt lejön egy Fel Raven nevű madár is, ami egy eléggé durva sebzést használ a célpontja ellen, ami egyébként egy területsebző spell, viszont mindenki, akin rajta van a szem, immunis erre a skillre, tehát hogyha a tankon rajta van a szem, akit targetel ez a Fel Raven, akkor nem fogja ezt a spellt használni egészen addig, amíg a tankon rajta van a szem. Viszont emiatt az add miatt nem lehet átdobni a tankról a szemet, így a bombákat nem lehet dispelezni, ezért azokkal ki kell majd szaladni a raidből egészen addig, amíg a Fel Ravent meg nem öltük, vagy pedig egy elég erős healer cooldownt kell használni, és ezzel semlegesíteni a bombák hatását. Ez azzal jár, hogy erre a mobra kell meghagyni az összes DPS cooldownt, vagy legalábbis megvárni, hogy ide visszatöltsön minden, és a Bloodlustot is ekkor kell elhasználni, és azonnal le kell burstolni a Ravent. Ezután pedig ugyanúgy fog menni a dolog, mint a második addós fázisban. Ha lement ez a fázis, akkor visszajön a boss, és szimplán le kell vernünk a maradék 20% HP-át, ami viszont már nem egy nagy kihívás, mivel hogyha idáig eljutottatok, akkor nyilván nagyon jól dobáljátok a szemet, jól dispeleztek, szakítotok, és a DPS is elegendő hozzá, hogy eljussatok eddig. Tehát kicsit összefoglalva ezt a fightot, az a lényeg, hogy az addos fázisok alatt nagy burst sebzést kell kitolni, és míg a boss len van ezek között az addos fázisok között kis időkben, ilyenkor kell hagyni visszatölteni a személyes cooldownokat, kerülgetjük a boss ability-eit, és közben lightosan DPS-eljük, nem kell nagyon durván. Gyakorlatilag, hogyha ezeket a köztes fázisokat elhúzzuk, amikor a boss len van a harctéren, akkor ha bár hosszabb lesz a fight, viszont sokkal könnyebben fogunk tudni bánni az addokkal, mivel ugye nyilván több healer és több DPS cooldown lesz elérhető, amikor lejönnek. A loot ennek a bossnak is a hullájában található, és innentől kezdve ugye egyre több érdekes loot lesz. Ez is 3 olyan lootot dob, ami abszolút említésre méltó. Ez dob egy petet, ez a Corrupted Nest Guardian, valamint dobja ennek a raidnek az egyik legjobb tank trinketét, az Anzu's Cursed Plume nevű trinketet, ami egy bónusz armoros Mastery Procos trinket. Valamint ezen kívül belőle esik még a Ranged specializáció Cleave trinketje, tehát az intes DPS-ek Cleave trinketje, az Unblinking Gaze of Seed is. Remélem tudtam mindenkinek segíteni. Valószínűleg a héten még elkészül még egy videó, és hogyha elkészül ez a videó, akkor az szinte biztos, hogy nem lesz más, mint Szókretár. További jó játékot, srácok! Szevasztok!